Sziasztok, Józsi vagyok, az Ursus Fix csatornát nézitek, és ebben a részben beszeretném nektek mutatni ezt az egyedileg épített kontrollert. Az építésről magáról nem lesz videó, megmondom őszintén, hogy az eddigi legbonyolultabb kontrollerről beszélünk, a legbonyolultabb összeállításban, a legtöbb változtatást. Szerintem bátran kimondhatjuk azt, hogy ezen a kontrolleren konkrétan az adaptív ravaszoknak a mechanikája, a rezgőmotorok és az alaplapgyári, meg a mikrofon csatlakozó, egyébként konkrétan szinte mindent kicseréltünk rajta. Nézzétek meg, egy ilyen fényes textúrát kapott, nagyon jól néz ki szerintem, és bemutatnám, hogy pontosan mik épültek bele, és mit is tud ez a kontroller. Előre leszögezném, hogy ez egy nagyon felextrázott, ez tényleg egy költséges építés, de szerintem még így sincs olyan árban, mint a SCAF és az egyéb előre definiálható kontrollereknek az ára, viszont mindent is tud, amit szerintem bele lehet építeni egy ilyen kontrollerbe. Nézzük is át ezt sorba. Mutattam már be nektek alapjába véve egyedi skinezett kontrollert, ugye itt egy komplett előlapot kapott, illetve ezzel párhuzamosan ki lett cserélve az érintőpad is, ugye ez egy egészen nehéz része az előlap cserének maga az érintőpad kicserélése, egy ragasztott megoldással ragasztotta be a gyártó. Kompletten egy setben kapjuk a skinezett Luna nevezetű történetet. Ebbe a dobozba ugye benne van minden, ugye én már kiürítettem, de ide bevágok nektek egy képet róla, így tudjátok megtalálni, és ehhez lett kiegészítésként egy gomb set vásárolva, ami által megkaptuk ezeket az egyedi fekete gombokat, illetve a tulaj még kiegészítette annyival, hogy ő a saját fekete gombjait, egy egyéb projektből megmaradt fekete gombjait elküldte, és akkor így kompletten fekete gombokkal van felszerelve az egész kontroller. Ugye ennek a Luna skinnek ugye az is egy egyedisége, hogy ez a rész is skinezett, tehát ide kapunk egy másfajta takarót, mert ugye gyárilag ez a rátolható takaró műanyag van, ezt már láttátok sok videómban. Akkor ezt a szettet is kilőtük. Következőnek kapott egy full settes klikki kittet. Ez igazából egy egészen bonyolult történet, mert alapjában véve a full set, illetve a Rise set üti egymást, ami azt jelenti, hogy a Rise setbe alapvetően van egy reteszelő mechanika, ami lehetővé teszi nekünk, hogy a sima adaptív ravaszból legyen egy klikkes megoldás. A teljes full set klikki set az pedig azt eredményezi, hogy az R1 L1 és az L2 L2 is klikkes lesz, nem csak az előlapi gombok lesznek ilyen rövid utasak és klikkesek. Viszont ez a kettő üti egymást, mivel itt az érzékelő rész, ami belül van, mind a kettőben nehéz elmagyarázni, tehát az a lényeg, hogy a full set clicky kit az tartalmazza ezt a két gombot is, viszont ahhoz, hogy nekünk a Rise kitben lévő reteszelő mechanika működjön, ahhoz az R2-nek és az L2-nek mindenféleképp alapvetően normál membrános megoldásnak kell lennie. Erre van egy moddolási lehetőség, nemes egyszerűséggel a bent lévő membránt azt egy adott ponton félbe kell vágni, és úgy kell beépíteni az L2 és az R2 alá, illetve magát a full set clicky kitnek is a komplett vezérlőjéről el kell távolítani az L2 és az R2-nek a klikkes megoldását, mivel mi nem azt szeretnénk használni, hanem mi a Rise kitnek, a reteszelős mechanikának a klikkes megoldását szeretnénk használni, tehát itt egy igen összetett modról van szó, ami nehézsége ebben, hogy nem csak effektív szét kell vágni, hanem konkrétan ahhoz, hogy hozzáférjünk ehhez az egész részhez, ehhez ugye le kell bontani az R2 és az R1-et, és az BDM 030-nál ez egészen annyira meg kell ez miatt bontani, hogy a
adaptív mechanikát szét kell szedni, tehát ugye itt van egy fogaskerék, amikor ellen tart neked, hogy lenyomd a ravaszt, ez az egész fogaskeréket mindent szét kell szedni, és ezt újra össze kell rakni, hogy végül működjön. Ez mellett még kilettek a ravasznak a rugói is cserélve, ugye ezt is kérte a tulaj, egyébként az egyik szethez volt is ilyen rugó, ez ugye beépítésre került, és már csak a Rise set maradt hátra, ugye ezzel kaptunk egy teljesen új hátlapot, ugye ravaszreteszelő mechanikát, illetve programozható gombokat, ami ugye úgy néz ki, hogy itt K1, K2, K3, K4 gombunk van, és rá tudunk bármelyik gombot, akár a lenyomás gombot, az R3, L3 gombot, akár az érintőpad gombját, de igazából bármelyik gombot rá lehet ezekre a pillangó markolat gombokra programozni, és így teljes kényelemmel tudunk bármelyik ráprogramozott gombbal játszani, anélkül, hogy itt elő kellene használnunk. Amit erről még tudni kell, hogy 4 előre definiálható profil van, mind a 4-et beállíthatod, és tényleg bármelyik gombra, és így ez úgy megkönnyebbíti a játékot. Ami még haba tortán, került bele egy GuliKit 720, ugye a GuliKit 720-at is mutattam már nektek a csatornán, eltávolítható analóg kupakjai vannak, a kereszthornyos csavarral állítható az ellenállása magának az analógkarnak. Ugye a setben megkapunk minden ehhez szükséges tartozékot, ugye ezek voltak benne gyárilag, ugye kapunk egy csavarhúzót, amivel állíthatjuk a kereszthornyos csavart, hogy milyen ellenállása legyen az analógkarnak, és kapunk ugye extra méretű analóg kupakokat, hogyha esetleg nagyobbat szeretnénk használni. Én most visszarakom azt, amiket gyárilag adják hozzá. Ugye a visszahelyezés az nagyon egyszerű, ugye ott van az a 2 darab kis pöcök a karon, és van 2 darab nút, oda nyomjuk, és 2 ujjal határozottan bekattintjuk a helyére, és ez stabilan, tökéletesen áll. És ez ugye meg is gátolja a rejtett feszítő mechanikát abba, hogy akár véletlenül elállítsuk. Ugye ez már egy TMR megoldás, így mágneses elven működik, a driftelést így már el lehet felejteni, nem lesz vele problémánk a jövőben sem. Jó, hát nem tudom, szerintem úgymond effektív bemutattam nektek mindent, ami még esetleg érdekes lehet. Ugye a kontrollernek, ugye ez a hátsó szett, ez ugye beépített akkumulátorral működik, viszont ahhoz, hogy folyamatosan működjön, ahhoz vagy csatlakoztatni kell PlayStation-re, vagy pedig kábelről rá kell csatlakoztatni PC-re, mivel hát ugyebár a kontrollerünk kikapcsol, hogyha nincs semmihez kapcsolatba, és maga a programozás az nagyon egyszerű, ugye dupla klikkel tudunk váltani a profilok között, színekkel jelzi a profilokat, kék, zöld, ilyen világos kék és egy ilyen lila profil van. Ugye ez a 4 profil, most a kék profilra be szeretnénk programozni egy másik gombot, az úgy történik, hogy hosszan megnyomjuk a menügombot, elkezd villogni, és azt, amelyik gombot szeretnénk ráprogramozni, mondjuk esetemben én a K1-re szeretném az L1-et, és el is fogadta, hosszan lenyomva nyugtázom, és innentől kezdve, hogyha a kék profilban vagyok, akkor a K1 lenyomása aktiválja nekem az L1-et. Ennyire egyszerű, és természetesen ezeket lehet változtatni. 4 profil, 4 játékhoz, én azt gondolom egyébként, hogy tökéletes. Nem tudom nektek, hogy tetszik ez, megmondom őszintén, a szerelése az a sokféle kitnek az összetettsége miatt egészen bonyolult volt, nem azt mondom, hogy lehetetlen, de ez egy tényleg 100%-os odafigyelést igényel, ezért is nem készítettem róla videót, mert semmiképpen nem akartam hibázni, minden épül mindenre, nagyon sokat kell tesztelni, folyamatonként ugyebár, hogy teljesen ugye szétbontásra kerül a kontroller, így folyamatonként tesztelgetek, hogy minden működik, nem úgy van, hogy csak gyorsan összedobálom az egészet és működik. Nem tudom nektek mi a véleményetek róla, szerintem nagyon jól néz ki, nagyon jó lett. Fogjátok majd biztos kérdezni, hogy mennyibe kerül egy ilyen komplett átépítés. A leírásban megtaláljátok a termékeknek a linkjét, a leírásban ott lesz a Hardware Aprós
profilom, nyugodtan nézzétek meg ott a PlayStation-es hirdetésemet, abban leírom az árakat is, a beépítési munkadíjakat, és hogyha esetleg ti is szeretnétek ilyet, vagy ehhez hasonlót, egyeztessünk róla, nagyon szívesen segítek akár a kiválogatásban is, ne felejtsétek el, hogy az Extreme Rate cuccokra az Ursuswiss kuponkóddal 10% kedvezményt kaptok. Bármi kérdésetek van, nyugodtan tegyétek fel a komment szekcióban. Ha tetszik nektek, amit csinálok, hogyha szeretnétek támogatni ezeket a bemutatókat, iratkozzatok fel a csatornára, csatlakozhattok csatornatagként is, illetve hogyha támogatnátok a munkámat, akkor a szuperköszönet funkció is elérhetővé vált. Nagyon szépen köszönök minden támogatást, és a következő videóban találkozunk. Sziasztok!